Sziasztok! Remélem kényelmesen ültök, mert most elrepítelek titeket Floridába, ahol az elmúlt 6 hónapban 3-szor is jártam munkaügyben és nyaralni. De mielőtt belekezdenék, légy szíves iratkozz fel a csatornámra, hogy az elsők között értesülj, mikor megjelenik a következő rész. Több rész is lesz ebben a sorozatban, Dél-Floridától egészen északig, bemutatva ennek a hatalmas államnak az élővilágát és gazdaságát. Ebben az adásban a Miami repülőutamat láthatjátok majd, és azt, hogy hogyan lehet Amerikában autót bérelni. Sziasztok! Megint a repülőről jelentkezek. Most éppen Florida felé megyek, Miamiba, Londonból, a British Airways-nek a menetrend szerinti járatán. 9 órakor indult a repülő reggel, és délután 2:30 körül fogunk leszállni, és próbálom úgy fölvenni, hogy ne mindenki nézzen engem a hátam mögött, mert múltkor például valaki nem örült neki, hogy belekerült a videómba. Eljöttem ide hátra, mert ott az ülésemben nagyon néztek az emberek, hogy ugyan mit videózok már, és az a baj, hogy sokan nem szeretik, hogyha benne vannak a filmembe, és valaki már egyszer panaszkodott is. A lényeg, amit mondani szerettem volna, az az, hogy 10 óra hosszába telik a repülőút Londonból Miamiba, és délután 2:30 körül fogunk odaérni. Na, erre föl most a Murphy törvényei alapján rittik, hogy amikor neki kezdenék felvételt csinálni, akkor oda jön valaki nyújtózkodni. Na, hát emiatt most át kell jöjjek a másik oldalára a repülőnek, de hát itt is ugyanúgy tudok beszélni végül, és csak üvöltöznöm kell, mert olyan marhára hangos itt a hajtómű. Itt a hátam mögött lehet látni, hogy néz ki a repülő belülről. Van egy 3, egy 4 és egy megint 3 szék szélességű rész, és hát ilyenből nem sok van, mert mostanában általában 3x3x3-asokat szoktak rakni, de hát ez egy régi repülő, és hát itt ez így van. Most már ki is hozták az ennivalót, ami megint ilyen kóser kaja, és hát így néz ki. Mázlin van most, mert olyan kaját hoztak ki, ami ízlik is. Ez egy ilyen beef stroganoff rizssel, meg ez a saláta, és csokis süti, minek hívják már magyarul, ilyen vaníliakrémes valami Majd most letesztelem. Ilyet már ettem egyébként ezelőtt, és íz lett, szóval örülök neki, hogy ilyet hoztak ki megint. Kicsit furcsa, hogy ilyen korán kihozták az ebédet, de még csak 11 óra van angol idő szerint, és 6 óra reggel Miamiba. Szóval én azt gondoltam, hogy majd esetleg később hozzák ki, mondjuk a Miami idő szerint ebédidőbe. De nem bánom, mert már a csoki pudingnál tartok, és rendkívül finom. Nem sokára leszálláshoz fogunk készülődni Miamiban. Kicsit elszundikáltam, és most hozzák a kaját ki megint, a kis uzsonnát, aztán egy olyan 40-50 perc múlva pedig bejelentik, hogy kezdünk leszállni. Mikor a repülő elkezdett süllyedni, elém tárult Miami hatalmas kiterjedésű lakóövezete, ami északról délre több mint 100 km hosszúságú. Hihetetlen élmény látni, ahogy házak ezrei sorakoznak a tengerpart mentén a turizmus szolgálva.
Florida az végül is az Egyesült Államok Balatonja, és ide jár nyaralni mindenki az USA-ból, Kanadából, valamint Európából is. A 2018-as évben például 128 millió turista járt itt, de az államnak csak 21 millió lakója van. Mivel Floridában a tömegközlekedés nem túl jó, így én béreltem egy autót az egész hétre. Általában az Alamótól szoktam bérelni, mert ez egy nagyon jó társaság, és az évek során még soha nem akadt problémám velük. Megérkeztem Miamiba, és most fogom felvenni az autót a repülőtéren. Megint az Alamótól béreltem, és itt ilyen hatalmas a parkoló, ahol több száz autó közül lehet választani, a kulcs pedig benne van az autóba, szóval itt nem lacifacázunk, csak beülünk, és aztán indulunk is. Megkaptam az autót, és most az autópályán megyek éppen St. Augustine felé, ami egy 4,5 órányi autóútra van Miamitól. Tudom, hogy sokszor azt szoktam javasolni, hogy az autópályát kerüljük el, és nézzük meg a ilyen szép kis vidéki utakat, meg a többit, de most egy kicsit sietős a dolgom, mert hétfő este már vissza is kell ide jöjjek, szóval most megyünk föl éjszakra, aztán pedig hétfő este, ami 2 nap múlva lesz, pedig jövök majd le visszafelé. Miután megkaptam az autót, elindultam fel északra St. Augustine felé. St. Augustine 500 kilométerre van Miamitól, és az autópályán nyílegyenesen kell menni fel északra felé. Az út nagyon jó, csak mi pont kifogtuk a csúcsforgalmat, így majdnem 6 órába telt el odaérni. Útközben megálltunk egy Popeye csirkés gyorsétteremben, ami nagyon hasonló a KFC-hez, csak sokkal finomabb és változatosabb a kaja. St. Augustine az Észak-Amerika legelső európai telepes helye, ahol a spanyolok Pedro Menéndez de Avilés vezetésével várost alapítottak 1565-ben. Megérkeztem a motelba itt St. Augustine-ban, és a 315-ös szobában alszok, amit most meg fogok mutatni. Hát végül is így néz ki. Van egy nagy ágy, meg egy ugyanolyan dupla ágy. Ott van a asztal, meg a székek, a tévé, meg a mikrosütő és a hűtőgép. Arra fele pedig a fürdőszoba. Mesélsz valamit, aligátor? Mit mondasz? Jó volt a reggeli? Erről a helyről és történelmi épületeiről sokat fogok mesélni a következő részben, szóval ne felejtkezz el feliratkozni a csatornámra. Köszi, hogy megnéztétek ezt a részt, és ha tetszett, légy szíves, kattints egy like gombot.